Hallottátok már azt a mondást, hogy minden csoda 3 napig tart? Hát még jó, hogy igaz. Hát jelentem, nem minden csoda csak 3 napig tart. Van, ami sokkal-sokkal tovább tart, sőt, akár életeket is befolyásolhat. Képzeljétek el, elmesélem most, hogy mi történt velem, és miért mondom ezt. December elején elestem a kertbe, szerencsétlen baleset, mindegy is, eltört a bokám, és a térdemről is letört egy csondarab, ez mind a sürgősségén derült ki. 4 nap múlva vissza kellett menni bokaműtétre, meg is műtötték a bokámat, rendben volt minden, viszont a térdemben ott volt ez a letört csondarab, és a fejem fölött lógott annak a lehetősége, hogy a térdemet is műteni kell. Na már most egyenlőre akkor hazaengedtek engem a kórházból, viszont 2 hetente röntgenezték a térdemet is, bokámat is, nézték, hogy mi újság ezzel a csonttal. Azt mondták az orvosok, hogy 3 és 5 év a felszívódása, és hogyha jó helyen van, és nem csinálod galibát, akkor maradhat nyugodtan, majd felszívódik. És február 5-én a röntgenen még ott volt ez a csont. És akkor már tényleg nem tudták, hogy akkor mi legyen, mert nem úgy hajlott a térdem, ahogy kellett volna, stb. Nem tudtuk, hogy nincs rossz helyen, elküldtek térdultrahangra. Na hát ott a csontról semmi nem derült ki az égvilágon, viszont kiderült, hogy van egy részleges szalagszakadásom a belső oldalán a térdemnek, úgyhogy nagyon sokkal okosabbak nem lettünk, ezért elküldtek engem egy MRI vizsgálatra. Óriási szerencsével mehettem is március 5-én MRI-re, és a következő héten mentem vissza az orvoshoz, hogy mi újság a letört csondarabkával, és képzeljétek el, hát elképesztő, és ez az én csodám, nem volt sehol a letört darabka. Illetve nem volt részleges szalagszakadásom sem. Úgyhogy én akkor ott hálát adtam a Jóistennek, meg még egy valakinek, aki kitalálta azt a segítséget, aminek a segítségével nekem meggyógyult tulajdonképp a lábom, és megúsztam a műtétet, és ez óriási nagy szó, gyerekek, ez valami fantasztikus. És amit én használtam december elejétől kezdve, már is mutatom nektek, ezek az Emro Quantum lemezek, ezek így néznek ki, és az Emro Quantum karkötő. Ezeket a termékeket használtam december óta folyamatosan,